Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, és mit fog tenni? Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd tőlem ezt a jóslást, a díjam az 4000 forint. Ez a felvétel május 13-án jelenik meg. Az indiai asztrológia szerint a hold ezen a napon a Pushya holdházban van. Ez a holdház szerencsét hoz, tehát szerencse lesz ezen a napon. Lehet nyeremény, lehetnek örömök, vagy egy jó hír, jó szerződések, és stabil párkapcsolat, vagy stabil munkahely, vagy stabil anyagi helyzet. Ezen a napon egy nagyon jó kapcsolat van Merkur bolygó és Jupiter bolygó között. Ez lehet egy jó ajánlat, egy előnyös szerződés, egy jó hír, szép beszélgetések. Ezen a napon Vénusz bolygó és Szaturnusz bolygó szintén egy jó kapcsolatban van, és Szaturnusz bolygó segít abban, hogy legyen egy stabil párkapcsolat. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Először az ő gondolata, ez felül látható. Ott felül, bal oldalon láthatóak a botok. Ezek külső befolyások. És ez a férfi ott védi magát. De miért védi magát? Hiszen támadják őt látható a képen. Mellette ott van az érem. Itt vagy anyagiakról van szó, hogy valaki követelőzik, pénzt akar tőle, vagy ez az arany érem jelentheti a munkahelyet is, hogy a munkahelyén vannak problémák. Az arany érem az jelenti a belső értékeket is. Lehet, hogy kevés az elismerés, mások támadják őt, kritizálják őt, és benne van ebben a nehéz helyzetben. De kilép ebből, hiszen ott felül látható ez az arany érem, ami jelenti az ő belső értékeit is, majd tisztában lesz azzal, hogy ő rendezni fogja a dolgokat, az anyagiakat, a munkahelyi viszonyát, meg tisztában van a belső értékeivel is. Bal oldalon látható az ő érzelme, bepillantunk az ő érzelmi világába. Ott bal oldalon a képen látható, hogy minden a feje tetejére állt, és ő úgy érzi, hogy elveszíti a talajt a lába alól. Alatta a hold látható, ami kihat az álmaira, a vágyaira, az elképzeléseire, és ő úgy érzi, hogy mindaz, amit szeretne elérni, az ő álmai vágyai nem fognak beteljesülni, de ő rosszul látja a dolgokat, hiszen az egyik kártyát, amikor úgy minden a feje tetejére áll, azt meg lehet fordítani, és akkor az másképp néz ki. Az azt jelenti neki, másképp kellene látnia a dolgokat. Én közben megfordítottam ezt a kártyát ott bal oldalon, és látható a képen ez az elegáns tartás, a lába megérinti a földet, sőt, a feje körül ott van a fény, ami jelenti a jó ötleteket, gondolatokat, terveket. Ha neki sikerül az, hogy másképp lássa a dolgokat, akkor itt lesz egy szerencsés fordulat, meg lesz a biztonság érzete, meg lesz a hite. Most megnézzük azt, hogy mit fog tenni, és az jobb oldalon látható. Jobb oldalon alul a kelyhek vannak,
utalnak az érzelmekre. De ennél a kártyánál könnyekről van szó, szomorúságról. Én úgy szoktam nevezni ezt a kártyát, ez a könnyek mezeje. De látható az, hogy hátat fordít ennek, lezárja a múltat, ott hagyja a könnyek mezejét, és közeledik hozzád. Jobb oldalon a kard azt jelenti, hogy ő elvág valamit, lezár valamit. Egy szűkös helyzetet, a kihívásokat, a vitákat, a félreértéseket, a könnyek mezejét. Amit a kard még jelent, hogy fontos döntéseket fogtok hozni, és lesz kommunikáció. Ami bal oldalon alul is látható a rúna kártyánál, Odinnak a szája jelenti, hogy nyisd ki a szádat, mondd ki a véleményedet, vagy utal beszélgetésekre. Ugyanúgy, mint a kard. Mi fűz össze benneteket, az középen látható, a P betű. Most elgondolkozhatunk azon, hogy mit jelent a P betű. Nekem Pécs jut eszembe, Panni, vagy Péter, vagy párkapcsolat. Mi jut eszedbe neked a P betűről? Örülnék, ha leírnád a kommentárba. A régi írásmód, az úgynevezett rovás írás középen van. Az egyenes vonal jelenti az élet utat, és ott vannak befolyások, külső befolyások, vagy ajánlatok az is lehet. Ez lehet jó, ez lehet rossz is. Hogy mások kihatnak rád, vagy őrá, vagy ez a vonal ott jelenthet egy másik irányt, egy más ajánlatot, döntéseket, változásokat. Alul bal oldalon van a rúna írás, a rúna kártya, ez nem ugyanaz, de hasonló. Hasonló, és mint említettem, itt kommunikációról van szó. A napi energia az jobb oldalon látható, ez a biciklis nő, jelentheti azt, hogy biciklizzünk, legyen mozgás, sport. Ez a kép tényleg mozgásra vagy változásokra utal, hogy útban vagyunk, lesz mozgás, lesznek döntések, változások, vagy hogy mennyire fontos lenne, hogy kimozduljunk a szabadban, legyen kirándulás, vagy biciklizzünk egy kicsit, legyen sport. És ez volt a felvétel, amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra. Leírhatod a véleményedet a kommentárba, vagy azt, hogy mit jelent számodra a P betű. Ez lehet valakinek a neve, ez lehet egy helység, lehet egy ország, vagy lehet egy fogalom, ami fontos számodra, mert van ennek most egy jelentősége. Azon kívül meglátogathatsz a Facebook oldalamon, Dendera Susanna Medici, ahol naponta megjelenik a Maja naptár. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!